Sziasztok! Hécsó vagyok a PCRPG közösségtől. Ahogy ígértük nektek a múlt hónapban, most a kérdéseitekre a Witcher 3-mal kapcsolatban kaphatok választ a készítőktől. Ehhez el is utaztunk ide Varsóba, itt vagyunk Lengyelországban, a CD Projekt Red stúdiójában, és a válaszokat megadni a CD Projekt Red magyar kollégái fogják. 3 kollégát mutatok be nektek, akiket már ismerhettek a cikkeinkből is. Egyikük a hangokon dolgozik a Witcher 3-on, Vince László, Vincenzo, az audio designer. Ha látszik, akkor itt ő. Ha nem látszik, akkor mondom. Középen Gelencsér Péter. Nem, level design. Level design. Majd megvágod. Ez itt tök jó, hogy spontán. És Török Balázs is tisztelhetjük köreinkben, aki a programozás felelős Lead Engine programozó. Köszönöm. És akkor következzenek a kérdések, amiket beküldtetek hozzánk. Először Mészáros Zoltán kérdését Ismerek egy Mészáros. Én is. közvetíteni. Hopp, akkor lehet, hogy egy biztos ismerős. Igen. Ő a történettel kapcsolatban szeretne kérdezni, illetve hogy a Witcher 3 története mennyi pluszt nyújt majd azoknak, akik olvasták a Sapkowski által írt könyveket. Gondol itt olyanokra, hogy vannak-e esetleg olyan elfelejtett félmondatok, amiket csak az érthet, aki találkozott már a könyvekkel. Tehát, hogy aki a könyveket olvasta, azoknak lesznek-e utalások a játékban erre, találkozhat a történetben. Aztán úgy lehetne a legjobban körülírni, hogy nyilván a Witcher nagyon komolyan alapszik a könyveken és a könyvek által megalapozott mítoszvilágon, de tulajdonképpen ettől eltekintve teljesen szabad a történet alakítása, mit csináltunk mindent, és tulajdonképpen semmiféle kötöttség nem vezérelt minket. Szóval lesz egy csomó minden, ami ismerős lesz nyilván a könyvekből, de nincs szoros egybefonódás a könyvekkel, amennyire én tudom, de nyilván részleteket nem lehet elárulni, hiszen a játék legfontosabb valutája a történet. Legyen annyi elég, hogy ismerős lesz, és fogjátok szeretni. Hát azért kikacsintások mindig is voltak az egyben is, meg a kettőben is, úgyhogy nem hiszem, hogy ebben más lenne a 3. És saját írótok is van igaz, én amennyire úgy. Íróink. Ha csak egy lenne. Tehát igen, tehát hogy ez különállóan megírják itt a történetet hozzá nálatok, igaz? Hát vannak a főírók, belőlük van azt hiszem, hogy 3 vagy 4, és vannak a quest designereink, belőlük van ugye 10 plusz. És tulajdonképpen majdnem mind írói kvalitásban van jelen a játék fejlesztésében, mert a quest designerek ugye csinálják az apróbb szegmenseket, tehát a játék küldetéseihez, igaz? Megírják párbeszédek, történések, narrációk, stb. Hát azért a párbeszédeket nem mindig ők írják, de igen. Az alapokat ők fektetik le hozzá. Jó, köszönöm szépen, köszönjük. Akkor Bondor András kérdése, mert ugye van egy elég jó szép kis listám, aztán az időnk az ugye véges. Most is már munkából jöttetek, mentek is vissza. Bondor András kérdezni engem, az érdekel leginkább, hogy a fejlesztőként van-e kedvenc karakterük a játékban, olyan NPC, aki leginkább a szívükhöz nőttek, vagy személyiségük, vagy a játék cselekményük miatt. Plusz még ehhez hasonlatosan, bár ez lehet, hogy már spoiler gyanús, van-e kedvenc ellenfelük? Esetleg, bár ez szerintem az egész spoiler gyanús. Nem mondanék a Witcher 3-ból kedvenc karaktert pont ezért, mert valószínűleg poénokat lőnénk le, és a főszereplőt meg gázbe mondani kedvenc karakternek, mert ez mennyire mainstream már. Hát nekem akkor is a kedvencem Dandelion, és ez nem spoiler, mert azt tudjuk, hogy ő eddig is ott volt, tehát azt mondhatjuk. Dandelion az egy kifejezetten jó karakter, és majd ha játszotok a játékkal, akkor majd hevesen bólogattok, hogy valóban milyen jó karakter. Nekem meg úgy tűnik egyébként, hogy akkor nem a karakterek közül, hanem a szörnyek közül van egy pár kedvencem. De ez valószínűleg azért is, mert a hangjait ugye én csináltam, és nem. Igen, ehhez kapcsolódóan még lesz egyébként kérdés, ezt is mondok. Még egyet kérdezett Bondor András. Mindettől függetlenül a fejlesztés alatt van-e lehetőségük programozóként, tehát van-e nektek lehetőség rá, hogy
designerként, hangmérnökként ténylegesen játszani a játékkal, végigvittétek-e már a stúdió berkein belül, vagy olyanok is, akik nem elsősorban ezzel foglalkoznak, tehát nem készítik a játékot, hanem teszterek például. Hát gondolom, én úgy emlékszem, hogy adtatok korábban interjút, végeredményben ti mindig hozzáférést kaptak a játékhoz, de hát nem csak az, hogy ajánlott, hanem igazából kell is játszani a játékkal, hiszen azonnak ki kell próbálnod, hogy mit csináltál. Engine-ként is szerintem hasznos, hogyha látod, hogy mit csináltál. Level designerként meg abszolút elkerülhetetlen, hiszen játékos szemszögből is le kell tesztelnem azt, amit építek. Elsősorban a játékban kell működni, és nem csak szép lábképként kell funkcionálnia. Szóval minden, sőt, különösen a fejlesztés vége felé nagyon komoly időt fordítunk arra, hogy teljes egészében lássuk azt, ami elkészül. És ti magatok is tesztelitek is közben. Hát igen, mondjuk a teszteléshez nem mindig kell játszani a játékkal úgy rendesen, ahogy egyébként játszanál a játékkal. Tehát a questeket nem feltétlenül kell végigjátszani, de mondjuk azért nem árt tudni, hogy mi történik a játékban, hogy egy-két ilyen specifikus dolgot. A hangok készítéshez is nyilván. Persze, hát mit tudom, hogy történés valahol a pályán, és ahogy kell hozzá egy ilyen különleges hang, akkor azért tudjam, hogy az mi történik addig, ott mi történik, hogyan kell kinéznie, mekkorát kell szólnia, stb. Neked játék közben egész más a perspektíva, sokkal több hibát észreveszel, hogyha egy kicsit átkapcsolsz, úgymond játéküzemmódba, és onnan visszatérve rengeteg olyan dolgot kijavíthatnál, amit egyébként nem vettél észre, mert úgymond nem belefásulsz, hanem túlságosan hozzászoksz az építkező ritmushoz, vagy a kódritmushoz, vagy éppen a hangmérnöki cuccokhoz. Hát ez mondjuk ugyanúgy, mint mondjuk egy festő vagy egy rajzoló, hogy elkezd valamit, egy részletet kidolgozni, és akkor néha feláll messzebbről mondjuk megtekintve, hogy másnap újból neki kezd és esetleg talál valami dolgot, amit másképp folytatna esetleg, vagy ez a hangra különösen érvényes egyébként, könnyen elfárad a fül, ugye, és akkor alkalmazkodik az adott dolgokhoz. Másnap más tud lenni. Köszönöm. Akkor a következő Azure Knight-tól érdekelni őt, hogy a Witcher 3 történetének elkészítése hogyan zajlott, illetve zajlik nálatok. Értem ez alatt, hogy egy kész anyaggal dolgoztak, vagy esetleg van lehetőség azt az anyagot bővíteni, átalakítani, vagy egy jelenetet teljesen újraélni. Magyarán mennyi beleszólásotok van a játék történetébe? Hát én annyit tudtam ezt hozzáfűzni, hogy a történetét, ugye, ahogy ti is említettétek, itt írják. Egy nevet tudtam, a Jakub Samalek volt említve egy... Samalek. Bocsánat, köszönöm a javítást. Jakub Samalek. Igen, ő és akkor mások is munkálkodnak. Tehát végeredményben ez teljes hozzáférésnek van, tehát ez teljesen ti döntitek el, a történetet ti írjátok. Hát mi nem, de... lehet, hogy itt a stúdióban. Hát, szerintem közülünk Pete-nek van a legnagyobb beleszólása. Igen. Azzal, hogy hogyan alakítom a különböző helyszínek kinézetét, milyen egyéb ötleteket találok ki, ez esetleg inspirálhatja a sztoriírókat, kibővítik a történetet azokra a helyszínekre, amiket esetleg kitaláltunk. Ez egy kölcsönhatás, és így a legegészségesebb. Tehát a történet is még folyamatosan íródik végeredményben a fejlesztés fázisaiban. Van egy erős alap, és elkezdünk ezzel dolgozni mindkét oldalról, írói oldalról, meg pályaépítő, még akár a hangmérnök munkája is beleszólt ebbe, hogyha talál valami olyasmit, ami inspirálja a többi részleget. És ez így nagyon-nagyon szuper végeredményeket szokott adni. Ez így nagyon-nagyon érdekes, hogy mindenkinek van nyilván a részlegének megfelelő mennyiségű kreatív szabadsága, és építesz valamit, amit jónak látsz, hogy illik a környezetbe, csinálsz valamit, amit jónak látsz, és ez kiterjeszti a hatását, például a történetre is. De közben pedig vasmarokkal fogják, hogy konzisztens legyen, és ne legyenek logikai buktatók a történetet. Mindig abban a pár kézben fut össze a sztori karbantartása, tehát nem 70 írónk van, hanem van egy erős mag, akik szépen karbantartják ezt az egészet, és a végén egy egész csomagként lehet majd játékban végigjátszani, de mindenkinek van egy kis ráhatása. A következő kérdés, ezt szintén azon hátok. Azt ugyebár tudjuk, hogy a fő cél a Skyrim letaszítása a dobogó felső lépcsőjéről. Nem tudom, ez sose hogy volt. ezt ő pontosan hogy értette. Talán arra, hogy mint fantasy szerepjátékok között ilyen nyílt világú, az a legnépszerűbb jelenleg. Ezt a rajongók szeretik mondani, mert egyszerű hasonlítani, és nyilván ez elég egyértelmű, hiszen a Skyrim az egy fantasztikus játék, és mi is hasonló szerepet szeretnénk majd betölteni. Igen, a legelső hírekben is ugye sokszor
lehet, hogy nem ti, hanem akik írták a cikket a Witcher 3-ról, szívesen hasonlítgatták a méretét a Skyrimhez például. Persze. És ez teljesen logikus, ez így működik, de nekünk nem az a célunk, egy játéknak szerintem nem sose szabad olyan céllal megszületnie, hogy valakit letaszítson vagy legyőzzön, hanem jó legyen a saját magát, a kis kitaposott ösvényen, megállja a helyét, hogy jó játék legyen önmagában. És a Witcher is ilyen játék szeretne lenni, ami hasonlítás nélkül is jó játék. Közben persze, hogy össze fogják hasonlítani a játékot, de akaratlanul is lesznek hasonló jellegű. De a fejlesztésnek ez sosem direktívája. Hát meg nem is kell, hogy legyen, hiszen most, hogyha megnézzük, akkor mégiscsak egy teljesen más típusú játékról beszélünk. Aki azt mondja, hogy igazából összehasonlítom a Skyrimet meg a Witcher, az igazából nem nézi meg azt, hogy mit hasonlít össze, ez ilyen, mint az almát meg a körtét összehasonlítani. Hát igen, az alapokban van. Van egy sztori alapú játék itt, és ott meg van egy játszótér. Egy játszótér, ami csak éppen egy fantasy világban van. Egy fantasztikus játszótér közben, tehát ezt abszolút nem negatív jelzőként értettük. A Skyrim az egy fantasztikus nagy terep, jól néz ki, fantasy setting, lehet benne varázsolni, és teljesen rád van bízva, hogy hova szaladsz, mit csinálsz, azért ott van a két kezed, olyan fegyvert, varázslatot raksz el, amit akarsz, igen. És kiválóan el lehet lenni, ez a Skyrim. Mi pedig egy nagyon keményen story-orientált RPG vagyunk, egy darab nevesített karakterrel, és körül forog az egész. Egy darab közös jelentős vállalása van mindkét játéknak, ami egybecseng, az, hogy hatalmas területen játszódik. És ezt szokták összehasonlítani, mivel a Skyrim is így született, hogy mekkora nagy terep. A Witcher 3 is nyilván felvonultatja azt, hogy hatalmas open world, de bír és ezen játszódik a történet, nyilván összehasonlítja mindenki. És az egyik nagy technológiai újítás pedig az, hogy töltőképernyő nélkül lesz elvileg. Hát vannak helyek, ahol muszáj valamiféle töltőképernyőt alkalmazni, de ez minden ilyen típusú játékban így van, nem lehet csak a világ egyik végéről a másikra átugrani anélkül, hogy bármit is ott töltene az ember, de hát ezt általában azért mindenki megérti. Mert a játékban tényleg lesz ilyen lehetőség, hogyha már valahol jártunk korábban, felfedeztük, hogy ilyen gyors utazáspontok, tehát például a térképről egyik helyről a másikra átutazni, azt gondolom, hogy a töltőképernyőben nem muszáj. Persze. Ilyen szitu. Persze, de amikor mondjuk végig lovagolsz egy adott nagy terület bal alsó sarkából a jobb felső sarkába, ott nem lesz. Hát igen, tehát igazából amit mi ez alatt értünk, az inkább az, hogy nem úgy lesz, mint a Half-Life-ban régen, hogy bemegyek egy csőbe, ahol van két ajtó, a mögöttem levő bezáródik, az előttem levő kinyílik, de a kettő között van egy töltőkép. Igen, meg például van az egyik kedvenc játékom, egy ilyen régebbi, a Gothic pillanyomászó, biztos ismeritek, fantasy szerepjáték szintén, és ott ők már elég korán igyekeztek ezt megoldani, hogy be legyen a játékon belül sok töltőképernyő vagy jóformán semmi. De például még a Witcher korábbi részében, még a Skyrimben nagyon sok van, hogyha bemész egy épületbe és egy házikóba, ott akkor egyből töltőképernyő fogad. No, ez már nincs. Ilyen például akkor nem lesz a Witcher 3-ban. Ez jó, szerintem tök jó. A következő kérdés, és szintén azon egy nap ősek is pályázat. A Witcher első részében nagyon szerette a humort, azt a fajta humort, ami a játékban jelen volt. Gondol itt például Zoltánra, aki megnevetette a folyamatos alkoholizálásával, vagy például az üvöltéseivel, illetve Dandelion a idiótásságaival, nőzésével semmit nem vett komolyan. És ő úgy érzi viszont, hogy a második részben, a legutóbbi Witcherben ez úgy elmaradt egy picit, ez a fajta humor. Persze nem akarom, hogy a játék teljesen humor kategória legyen, de szerintem az első tökéletes volt történetileg azzal a humorral és a komor sötét történésekkel, aminek a vége mindig halállal végződött. Ez a harmadik részben mennyire és milyen arányban lesz? Inkább komolyságra fektettétek a hangsúlyt, vagy visszaköszönnek a jól bevált poénok? Ezt nem tudjuk igazából százalékosan kimutatni, hogy az elsőhöz, vagy a másodikhoz képest mennyi humor van. Ez nyilván szubjektíven fog lecsengedni mindenkinek. Játszottam elég sok küldetéssel a Witcher 3-ban nyilván, és nekem tökre megfelelt az a humormennyiség a harchoz, meg a komoly drámához képest, amivel találkoztam. Személy szerint én alig várom, hogy végigjátszhassam a játékot, és amit eddig láttam belőle, az nagyon rendben volt. Nem tudom, hogy ez mennyire segít megválaszolni az olvasó kérdését, de szerintem senki nem lesz elégedetlen ezzel. Nem lettünk vérdráma. Szóval ez biztos, hogy nem egy
szuper komor, sötét dologgal van dolgunk, lesznek comic reliefek nyilván, de alapvetően azért mégiscsak meghatározza, hogy ez az open world, ez egy háború sújtotta helyszín, illetve dark fantasy. Zord hideg vagyok, persze, de nem vagyunk búskomor, de nevért ízadó gótok. Igen, azért a karakterek közt mindig lesz különbség, de vannak színesebbek. Ettől igazán gazdag egy történet, meg egy játékvilág szerintem. És hát ezek a karakterek ezek le vannak fektetve azért a könyvekben is, tehát nem lehet azt mondani, Főként hogy hát most akkor Dandelion az nagyon komor lesz hirtelen. Igen, azért vannak standardek. És még egy kérdés szintén Azulnájtól, egy utolsó kérdés tőle. Egyre inkább élem felfedezni a Witcher játékokban, hogy van nálatok egyfajta Gyűrűk ura iránti rajongás. Érti ez alatt, hogy mindig feltűnik egy utalás rá, például második részben a Hatalom gyűrűi, vagy a harmadik rész Elder Blood trailerébe Yennefer menekülése lovon a vadak elől. Hát igazándiból szerintem aki Gyűrűk ura rajongó lehet, én úgy gondolom, hogy beleláthat ilyet is. Szerintem hasonló véleményem vagyok, én is biztos vagyok benne, hogy az íróink között van olyan, aki szereti a Gyűrűk urát. Hát én sem vettem meg kifejezetten, csiktam a trilógiát. Biztos vagyok benne, hogy aktívan vagy passzívan azért átveszi a bélyegét a játékra itt ott, de persze, nem egy fő irányvonal, ettől függetlenül. Jó, köszönöm. Nem tudom, hogy mennyire szándékos vagy szándékolatlan az íróink részéről, hogy ez teljesen spontánis. Persze. Hát most a sztori úgy alakul, hogy valaki lovon menekül, attól az igen, mert ez elég sok ezen egy kalandregényben is igen szinte általános. Akkor most mondhatjuk, hogy az Indiana Jones is egy gyűrűk urára ütött, mert szerintem is lovon menekülnek benne. Abszolút jogos, valamint szerintem itt ott egy gyűrű is megcsinálta. Igen. Akkor a lábatolag van az írva. Jó, tehát igen, ez az nem... esküvünk is teljesen Gyűrűk ura Jó, köszönöm. Nagy István lenne a következő, aki a szinkronnal kapcsolatban érdeklődne. Hát erről is volt egy rövid cikkünk nemrégiben, hogy voltak éppen a felirata, ami biztos igaz, magyar támogatottság szempontjából teljes magyar feliratot kap a Witcher 3. Erről még azt hiszem te biztosítottál. Téged kérdeztelek meg. Engem pedig a hivatalos szervek. Igen, tehát ez teljesen 100%, viszont igen, bízunk benne, hogy ez 100%. De most már megjelenés is, május 19, ez mondhatjuk, hogy kőbevésed. Hát megint kőbevéstük. Igen. Erről amúgy Baksi István is kérdezett, egy másik olvasó, hogy miért marad el a szinkron. Hát gondolom ez nem rajtatok múlott igazándiból, ez inkább ilyen business része a dolognak, hogy amire nagyobb érdeklődés van, igaz? Hát gondolom az első részt ugye teljes szinkron kapott, ott lehet, hogy vegyes volt a visszajelzés, én is úgy voltam, hogy valamelyik szinkron hang tetszett, valamelyik nem annyira nem. Szerintem ez volt az egyik fő humorforrás az első részben, a szinkron hangok, úgyhogy... Én nem játszottam szinkronosan az elsőt, én teljesen angolul. Hát én igen, mert ugye nem sok játék tényleg jelenik meg, és kíváncsi voltam azért a szinkronra. De fórumokon is olvastam, meg én magam is ilyen vegyes érzésekkel voltam iránt, és gondolom ezért is maradt el a második résznél már a magyar szinkron, annyira nem volt rá érdeklődés. Hát egyikünk se dolgozott még itt akkor, amikor a második részből ez a döntés megszületett, úgyhogy nem hiszem, hogy erre tudnánk válaszolni, hogy miért maradt el. Én azt gondolom, hogy a harmadik részben már lehet látni, hogy 13 különböző nyelvi verzió lesz. Most, hogyha ezt így vesszük, és akkor most azt mondaná valaki, hogy mind a 13-ra csináljunk szinkron, hát azért az egy olyan logisztikai attrakció lenne, ami nem biztos, igen, hogy... gondolj a bele, fejlesztési hogy... idő külön kitolódhatna. Hát igazából nem a fejlesztési idő, mert ez nem sosem stúdióban történik, ez outsourced van, de azért gondolj bele, hogyha csak a hivatalos ígéreteket vesszük, hogy 50 óra single player, 50 óra side mission, meg mindenféle egyéb aktivitás, azért 100 órának az audióját lokalizálni, felvenni, profi színészekkel, az költség. És itt sajnos meg kell mérni azt, hogy hol mekkora a vásárlóközönség. Igen, mert itt ugye egyik NPC is nem tátika show lesz, hanem mindegyik beszél, és igaz? De Mindenki minden szinkronizálva, minden Hát, de úgy is nézhetjük ezt, hogy egy csomó olyan van, hogy valami kicsi változtatás történik, akkor a szövegeket újra kell írni, akkor, hogyha lenne abból szinkron, akkor azt újra fel kell venni. Most ezt meg kell tenni, azt hiszem 7 nyelven jelenleg, hogy újra fel kell venni, ha még ehhez hozzáadnánk néhányat,
akkor ugye ez is egy plusz idő. Igenis arról is van szó, hogy időben mennyit jelent ez, mert Különösen egy ilyen méretű komplexitású játéknál, ahol a legkisebb változtatás is végiggyűrűzik az egész projekten. Arrébb teszek egy fát, és már másról kell beszélnek a karakterek, más színű ég alatt, meg mit tudom én. Bocsánat. Ja, nem csak annyit akartam hozzáfűzni, hogy az audio utómunka szempontjából semmi. így van. Igen, mert ugye az időjárás is, a napszakok is minden dinamikusan változik igaz majd a játék során, és ennek megfelelően fognak a NPC-k is viselkedni igaz a játék. Nagy rész befolyásol. Nem fognak felkelzni esőben. Igen. Akkor megkérdeztem. Igen, de ehhez kapcsolatban még esetleg, igen, Laci, téged szerettelek volna megkérdezni, hogy a szinkron hangokkal kapcsolatban, hogy arról volt hír, hogy Charles Dance is fel lett kérve, igaz szinkron hangnak Nilfgaardi császár hangja. Más, igen, és más ilyen hírességek, vagy például hányan vesznek kb. Részt egy ilyen szinkronban, csak az angol szinkronban? Hú, én nem tudom igazán megmondani, mert őszinte leszek. Én nem foglalkozom így a dialógusokkal ilyen szinten, én csak utómunkázom őket. Tehát nem tudom megmondani, hogy hány darab van, nem tudom megmondani, hogy kik a színészek. Ha esetleg hasonlít valakivel a hang, akkor és érdekel annyira, akkor megkérdezem, hogy hú, ez ő volt, vagy mi történt, de így annyira nincs belelátásom ebben a részben. Fun fact, hogy a császár szerepére Jeremy Irons-t is felkértük, és végül Charles Dance-t választottuk, mert jó. Hát igen, nekem tényleg nem kis pályás itt azért ez a szinkronizálás dolog sem. Ditrói Péter a következő kérdező, aki a játéknak azzal kapcsolatban érdeklődne, hogy nagyon sokszor elhangzott, hogy a játék nyílt lesz és szabad. Arról már így említést is tettünk most is. Illetve nagyobb lesz ismét ugye a Skyrim-nél, itt felhozzák, mi ebből az igazság. Máshogy kérdezve, mennyire lesz valójában szabad a játék. Az első rész eléggé nyitott, bár nagyon kopár volt, ezt írja, nem volt élvezetes perceken át sétálni a nagy pusztán. A második rész sokkal részletgazdagabb volt, bár túlságosan is beleszorították egy csőbe a játékmenetet. A kérdésemet kiegészítve a harmadik részben mi valósul meg a két előzmény fenti tulajdonságaiból. Ami az előző két részből nem tetszett, azt kijavítottuk, és most nagyon jó lesz. Végeredményben lesz egy jó játék. Nagy lesz és izgalmas. Igen. Hát szerintem még az első résznél is nyitottabb lesz, ahogy én látom ezt. Hát igazából nem is nyitottabb, hanem nyitott. Most tényleg teljesen szabad, igaz? Így van. Bármikor, bármerre. Nincsenek láthatatlan falak igazából. Nyilván a világunk valahol véget ér, de közben nem lesz ilyen korlátozás, hogy oda nem mehetsz, mert beleakadsz egy láthatatlan valamibe. Igen, meg ugye Geralt is, a főszereplő is kapott most már a játszható karakter új képességet már, mint hogy a játékon belül, hogy lovaglás egyrészt, vagy például az úszás, ugrani is, igaz? De azon? Igen. Tehát, hogy így gondolom ez is, hogy a terepen is jobban tud közlekedni, hogy Persze, mindent elérni. sokkal kényelmesebb lesz, szóval nekem nagyon szimpatikus volt a Witcher 2-ben, igazából pont a Witcher egyel összehasonlítva, hogy mennyire kényelmesebb közlekedés, pontosan ekkora lesz az ugrás, szó szerint és átvitt értelemben 2 és a 3 között. Szóval nagyon kéz rá, meg jól esik, de sosem volt olyan érzésem, miközben a pályákat néztem, hogy valami úgy korlátoz, hogy a gameplay korlátoz, hanem ahova nem tudok menni, oda azért nem tudok menni, mert nem tudnék oda menni. Igen, ide még jött annyi, hogy az összes épület bejárható lesz a töltés nélkül, végülis ezt már igen megválaszoltátok. Ami bejárható, az Ami igen. bejárható, az töltés nélkül lesz bejárható. Igen. Igazából a háttérben töltünk, de te nem fogod észrevenni. Hát igen, tehát nyilván ezt meg kell oldani a programnak, igen. De gépigényt nem kérdezem. Tegnap volt. Tegnap kiadtuk a gépigényt. Igen. Hivatalosan, csak én maradtam le róla még, jó? Tegnap kikerült a gépigény is. Akkor ezzel kapcsolatban is most végeredményben lehet, hogyha van kérdés. Hát, hogyha ezzel kapcsolatban lesz van még, kérdés. igen, lenne csak életben, nagyon jó. Hát igazából valószínűleg már meg vannak válaszolva. ezek adatok, tegnap szóval óta. itt nem tudunk igazából egyébet hozzáfűzni. Igen. Jó. Hát attól függ, nem tudom Hát, még. hát Pócsik Róbert akkor a következő kérdező. Ő érdeklődne, hogy sok hasonló játéknál elhangzik, hogy a döntések komoly következményekkel járnak, ám ez a végkifejletnél korán sem érződik.
példát éppen nem hozott fel, de mire számíthatunk a Witcher 3-nál, illetve a következő kérdező Csobán Éva is ugyanerről kérdezne, hogy van-e értelme a játék többszöri végigjátszásának, vagyis lesz a döntéseinknek és az egyes küldetéseknek akkora súlya, hogy egyes területeket csak úgy érhetünk el, ha annak megfelelően döntöttünk. Gondol itt a Witcher 2 nagy történeti kettéágazására, vagy ez a nyílt játéktér miatt eleve nem megoldható, tehát hogy... Abszolút megoldható, sőt ez konkrétan számszerűen lehet mérni. Úgy hívjuk, hogy 36 world state-je lesz a játéknak. Ez ilyen különböző befejezés, pontosabban ilyen komolyabb ráhatás a Witcher világára, meg közben rengeteg apró helyszínen, kisebb-nagyobb helyszínen éreztetheted a hatásodat, a döntéseid erejét. Abszolút elkészítetten és fizikailag láthatóan, megtapasztalhatóan fogod látni, hogy mit tudom én, egy falu népességet túlélte egy döntésedet, vagy sem. Rengeteg ilyennel fogsz találkozni. Nagyobb eseményekre ugyanúgy hatással leszel. De egyébként az újrajátszhatóságot meg mindenki magának fogja eldönteni, hogy mennyire lesz kedve újra tapasztalni. Szeretjük azt hinni, hogy igen gazdag a kaland, és nagyon fontos, komoly döntésekkel szembesülsz. És ami nagyon fontos ezzel kapcsolatban, hogy ugye nagyon sok játék ad a kezedbe döntéseket, viszont nagyrészt mindig elmondják, hogy ez a jó, és ez a rossz. És a Witcher 3-on nem lesz ilyen. Lesznek A döntések és B döntések, és teljesen rád lesz bízva, hogy mi a szimpatikus neked, és ennek sem lesz egyértelmű végkimenetele. Lehet, hogy amit te jónak gondoltál, az fenekestül felforgat egy csomó más dolgot olyan helyeken, meg olyan időpontokban, amire nem is számítottál volna. És az is előfordul, hogy azt gondolod, hogy hú de gonosz leszel most, és akkor abból kiderül, hogy hát erre nem csak neked van ráhatásod. Igen. Szóval ez egészen életszerű egy csomó más játékhoz képest. De a vége felé érhetnek meglepetések, hogyha azt szerint, hogy... Számítunk ilyesmire, igen. A következő kérdés, az előzetesekben, a trélerekben utalás volt Cirire, mint új főszereplőre, illetve játszható karakter is lesz, ugye a legutóbbi hírekből. Okay. Valamint kedvenc varázslóinkre Triszre Jennifer, de az előző játékrészek cselekménye is nyitott a vadak, a múltunk, meg mi egymás a kérdése. Az, hogy a főszálat a harmadik részben mi választjuk meg, vagy párhuzamosan fog futni több cselekményszállal. A történetszára pedig megint azt mondanám, hogy igazából ebből semmire nem válaszolnék a szívem szerint. Pontosan azért, hogy élménye legyen a játék. Igen. Tehát a meglepetés örömmel, hogy úgy meglegyen, igaz? Igen, ez... Egy másik kérdés még a nyitott világú dologgal kapcsolatban, témában. A játék a szintükhöz méri a játék nehézséget, vagy szimplán a beállításoknál állíthatjuk, de az is felmerült benne, hogy talán a játékban lévő területek határozzák meg. Nem igazító nehézséget a játékoshoz. Lesznek területek, ahol olyan szörnyekkel fogsz találkozni, amik kemédiónak fognak bizonyulni, és akkor bizony úrnak kell. Tehát végül is ezt elképzelhetjük úgy, nem tudom, akárhol kezdődjék a történet, bármelyik területen, de ott azon mondjuk egy sugaras területen még viszonylag könnyebb legyőzni az ellenfeleket, a javát, és akkor ahogy egyre távolodna, mondjuk merészebben valaki nagyon elhaladna messzebb, akkor nagyobb fába vágná a fejszéjét. Igen, így van, lesznek olyan területek, meg olyan szörnyek, amiket egyből nem fogsz tudni legyőzni. És de akkor... hát ez nem úgy fog kinézni azért, mint a WoW-ban, hogy ezen a területen ilyen szörnyek vannak, és akkor, ha te ilyen szintű vagy, akkor itt nem menjél át. Ez nem kőpapíróló egyszerűségű, meg nem lesz kint tábla az elején, hogy aknamező. Ez ennél egy kicsit finomabb, meg azért lesz átmenet, meg azért bele-bele kóstolhatsz a szörnyekben, nem lesz az, hogy egy bizonyos szaggatott vonal után beléd vág egy villám és kész, kezdheted újra az egészet. Szóval ez egy kicsit életszerűbb, emberközelibb felfogású. Hát meg attól is fog azért függni, hogy az a játékos mennyire jól játszik, hogy így van. mit tud legyőzni, meg mit nem. Tehát hogy egy csomó játékos nem fog tudni átmenni egy bizonyos szurdokon, és egy jobb játékos, aki kigyakorolta a harcot. De nehézségi szintek amúgy lesznek a játékban alapból beállítható? A igen. harcokhoz lesznek most is, igen, igaz? Igen. Igen.
és ez a második részhez képest én is nehéznek tapasztaltam a közepes beállítást, és már nehézségben a második. Nagyon sok visszajelzés érkezett, és erre nagyon komoly hangsúlyt fektettünk, hogy hozzáférhetőbb legyen a játék, és ez nem csak a nehézségen fog megjátszani. Nem könnyebb lesz a játék, hanem igazságosabb, hogy így mondjam. És hát, hogyha felfejleszted a karaktered, akkor nagyobb esélyed lesz egy kicsit. Ez egy csomó minden hozzájárul. A harcrendszerünk is hozzáférhetőbb, jobban reagál arra, amit nyomsz, erről is szeretünk beszélni, hogy nem veszel el ilyen kilométer hosszú kombókban, hanem az történik, amit megnyomsz. Egy elég jó reakcióidejű harcrendszert dolgoztunk, és nagyon kellemesen használható, minden a kezedre áll, és nagyon könnyen hozzászokhatsz, és igazából belemerülhetsz a játékba, anélkül, hogy a vezérlésen kéne aggódnod. Két legnagyobb kritika a második résszel kapcsolatban, az egyik, amit már említettél, hogy ha elkezdődött egy ütés, vagy mit tudom én, egy lendítése a kardnak, akkor azt meg kellett várni, míg az befejeződik. A másik pedig az volt, hogy volt néhány olyan harc a sztori során, ami sokkal nehezebb volt, mint az összes harc azelőtt. És akkor... Igen, és igazából ez is olyan, amit megpróbáltunk kijavítani. Meg a másik Witcherrel való harc. A Leto, igen. Az igen. Az első harc Letóval, mert a második az már annyi. Az első harc Letóval az volt igazából a fő gonosz a játéknak, és akkor majdnem úgy döntöttem, hogy ez a játék nem tetszik nekem. Igen, én is a közepes nehézségben nekem az elég kihívás volt vele ott a harc. Igen, de ezek a dolgok is azért sokkal jobban vannak kezelve most már. Így van. Köszönöm. Jó, következő kérdésem még szintén a harmadik rész. Tehát könnyebb lesz, mint az itt tehát a játék könnyedségére volt kíváncsi. Akkor lépünk egyet a kérdésekben. A játékban elkövetett hibák megbélyegzik a karakterünket. De történet szempontjából érdeklődik a kérdező, hogy megbélyegez minket bizonyos választás? Igen, tehát hogy történet szempontjából... Nem tesszük tönkre senki szórakozását, szerintem a történet úgy alakul, hogyha hozol egy rossz döntést, akkor nem lesz végig rajtad ez a Damoklész kardja, igazából rá visszakad, nem. De esetleg például valakinek szívességet nem tesz egy NPC-nek, esetleg olyan van, hogy emlékszik rá, és azért lesz következménye. Persze, hogy lesz következménye, erről szól a játék igazából, de ez soha nem olyan szinten szerintem, hogy végérvényesen tönkretesszük a maradék 99 óra játékodat. És a mentések, igen. A másfajúak is az emberek között lesznek még erős ellentétek, vagy ebben a részben elérlegélnek egymás mellett, tehát megint a történettel kapcsolatban. Majd meglátod. Ez olyan, amit inkább nem, igaz? Most ne fedjék föl. Ismét érdeklődtek a poénok, beszólások, hol lesz, megmutathatjuk, lesznek. Előfordult, hogy felkacagtam, miközben játszottam. Másrésztről, hogy mennyire lesz horror. Nem egy bagot láttál meg akkor. Mennyire lesz horroros jellegű, az is egy kérdés például, hogy... Ez megint olyan, hogy számít horrornak. Láttatok a félórás játék demót szerintem, és emlékeztek a végére. Na annyira. Hát azért lesz, ahol... Annyira. Igen. Szerintem lesz, bár tényleg vérmérséklet kérdés is. Kinek mi a horror? Szerintem a bosszik nagyon jól néztek ki. És azért megalapoznak egy hangot. Szörnyek vannak a játékban, tehát most horrorról beszélhetünk. Mágokban is vannak szörnyek. Ezen felül érdeklődne még, hogy újfőzettek könyvek lesznek a játékban, újfőzettek könyvek, hogy be kell osztani az edélyeket. Hát gondolom, hogy egy-két újdonság ebben is adódhat. Erre pontos rálátásom sose volt igazából, hogy az inventoring hogy bővül, de hogyha azt teszem alapul, hogy a játék mint egész mennyivel nagyobb, szerintem biztos, hogy itt is lett van fejlődés. És új növényeket is begyűjteni, stb. Tehát új hatóanyagok, újféle főzetek. Miért ne? Szerintem biztos, hogy van ilyesmi. Ezt konkrétan nem tudom, de simán van rá lehetőség, vagy esély. Mert a játékmenetben ehhez kapcsolódóan kérdeztem még, hogy a főzetekhez most is kell meditálást, ilyen pihenést használni, hogy ilyenkor, tehát egyfajta pauzmód a játékban olyankor, az eseményekben. Meditáció, bocsánat. Csak annyit, hogy ennek volt egy módja az első részben, volt egy módja a második részben, kaptunk kritikát az elsővel kapcsolatban is, kaptunk kritikát a másodikkal kapcsolatban is. Most egy olyan rendszerünk van, amivel szerintem boldogak lehetünk, tehát mind azoknak a problémáit, akik az elsővel volt problémájuk, mind a másodikkal megpróbáltuk kijavítani. Tehát ezt tudom a
erre van mondani. fejlesztés, újítás, de nyilván Így annyit van. mondja, amennyit szabad róla. A játék szolgálatában lett igazából tovább alakítva, formálva ez a feature, és kényelmes. Kényelmes, még mindig ugyanúgy a lore része a meditáció, de kényelmes. Igen. Illetve például, hogy lesznek-e ilyen mini játékok a Witcher 3-ban is, kockapóker, vagy volt most már a második részben ilyen kocsmai verekedés, bunyó, szkander, Lesz. Azaz. ilyenek lesznek, akkor két lehetőség. Baksi István kérdezi. A Cyberpunkot azt kihagyjuk, most arról nem beszélünk. Filmes viszont egy kérdést feltennék, hogy ti a élőszereplős Witcher filmről tudtok esetleg valamint bármi infót, hogy... Annyit, hogy a Plat is megerősítette a Facebook oldalán, hogy készül egy ilyen, egy egész estés De Witcher. hogy az újról? Én azt Igen. hittem a régiről. Nem, hogy De azt is. A régió? tehát az új filmekről ti is annyit tudtok végül is elmondani, hogy készülőben ennyit ti is Semmit nem tudunk róla. illetve... Igazából semmi konkrétat nem tudunk. Ja, Ha valaki azt bejelentették. írta a Plat is Facebook Igen, oldalán, tehát hogy ugyanezt a ilyen kis bejelentést... Én azt sem tudom nekik, hogyan van joguk ehhez. Tehát, hogy Igen, én úgy hogy tudom, ezt az nem- összes licenc a mi cégünknél van, Igen, de valahogy mégiscsak van hozzá. fogalmam sincs. Jó, ezt nem tudjuk megerősíteni végre. Táfolni sem. Számon se. Most van egy így a munkátokkal kapcsolatban egy kérdés, egy olyan még Istvántól, Baks Istvántól, hogy az előzetes cikkek alapján, amiket mi írtunk rólatok, kiderült, sokat tanultatok és merítettetek a Rise Son of Rome című játék elkészítésének a tapasztalataiból. Innen. Mivel ti is részt vettetek a játék létrejöttében, az alapokat, Mi ketten, igen. játék, műfaja plusz történet leszámítva, mi a leginkább szembetűnő változtatás és különbség a két játék között? Hát, Tehát, hogy a legnagyobb különbségeket félretéve, mik a legnagyobb igen, különbségek. ez így, erről lehetne órákat beszélni, ez Igen. azért ez a olyan Witcher kérdés. 3 nem Rómában játszódik. Nem fantasy. Mi? A Mármint, hogy a Rome nem. Nem, a Rome nem fantasy, bocsánat, igen. Lehet, hogy tehát munkátokban esetleg mi az, ami nagyon... Tréfát félretéve iszonyatosan sokat tanultunk a fejlesztés alatt, azért jelentős időt töltöttünk a prototipizálásra. Akkor még Codename Kingdoms címen futott a Crytek Budapest stúdiójában a fejlesztés, és hát elképesztő mennyiségű próbálkozást, én próbapályát, kis demót, stb. Építettünk hozzá, és hát ebből nem lehet nem tanulni. Tehát Szóval valami rutin munkátod? persze, hát annyi mindent, akkor még abszolút képlékeny volt az egész, akkor még belső nézetből játszódott, 4 player co-op volt az egész, és ennek ugye megvannak a maga követelményei, ugye Kinecttel is próbálkoztunk, tehát ezt mind kavartuk, összeraktuk, stb. Egymással kombináltuk 2,5 éven keresztül, azt hiszem nagyon-nagyon hosszú időn át, szóval ebből irgalmatlan mennyiségű tapasztalást lehetett levonni, amit nyilván mind kapóra jön. Kompozíció, minden, amit mind fel lehet használni a Witcher fejlesztése során. Ez, hogy hogyan irányítom a játékos figyelmét, mert oda kellett figyelni, hogy mondjuk 4 játékosnál hogyan összpontosítom a figyelmet arra például, hogy egy eltévejedett játékost hogyan irányítok vissza a többi játékoshoz, és akkor itt mindenféle ilyen kompozíciós trükkre oda kellett figyelni, színek, formák, hangok, mozgások, stb. És Ugye mind-mind hasznos itt. Ebben a hatalmas nagy nyílt világban is kapóra jön neked, hogy meg tud Abszolút. tervezni Abszolút. megfelelően. De ugye lesznek ilyen future-ök, hogy új dolog, hogy Geralt így nyomoz, ilyen nyomokat tud felfedezni, amik által A Witcher érzékek, igen. igen, a Witcher érzékeit használva nyomokra lehet és így fedezheti fel a egyes búvóhelyeket, például szörnyeknek vagy Így van, állatoknak. így van. És rengeteg küldetés kapcsán használod ezt a feature, mindenféle nyomokat keresve. Gondolom ehhez is a pályát meg kellett egy voltaképpen tervezni, hogy az is megfelelően vezesse, igaz a Persze, hogy a játékos. távokba akarod irányítani a játékosnak, akkor az ösvény hogyan változik, hogyan lát, olyan, milyen rálátásod van az egész útra, amit be kell látnod, a kezdőpontból, stb. Persze. Számtalan helyen. A szempontból egyébként meg a fegyverek leginkább, tehát ugye a karcsörgések, akkor hogyan vágok, milyen materiálba, vagy milyen dolgokba, ennek milyen hangon. Azzal is sokat kísérletezték a Rise-nál, és már itt meg az pont kapva. Hát itt azért sokkal több dolog vág egyben, Igen. mint bármi más kapcsán. Hát, szóval. Hiszen a kard vág. Na jó. Egyben. Na, ez a rutin, amiről beszélünk, hogy már úgy jön a vicc, hogy más sem tudom. Tekerek a következő kérdéshez. Ez
aztán dolgozni is hagyjunk még ma titeket. Dányi István kérdezi. Csak játszunk. Főleg a Balázs. Mármint ti. Hallottuk, hogy lehet majd játszani Ciri karakterével is. Ez hogy fog a gyakorlatban megvalósulni? A játék elején választatok, hogy Ciri vagy Geralt, vagy pedig egyes fejezeteket kötelezően Cirivel, másokat pedig Geralttal játszunk majd végig. Ha megosztottan lehet velük játszani, akkor az inventory közös lesz, és Ciri is fog szintet lépni. Ezzel kapcsolatban kizárólag annyit mondhatnék, amit megerősítettünk, hogy Ciri is játszható karakter, de mivel ez elég szerves része a sztorinak, ezért ezzel kapcsolatban semmi több részletben nem mennék bele. Mikortól és ha is. Azt viszont megerősítettem, hogy semmiféle multiplayer aspektusa nincs a játéknak, ezt vállalhatjuk az elejétől kezdve. A Witcher elsősorban egy játékos nem kooperatív, számára élvezhető, hatalmas, hosszú kaland, és nincs multiplayerünk. Teljesen szilárdan a sztorira koncentrál. Így van. Jó, még egy kérdés. Szintén Dányitól. Sokszor a Skyrim volt elhozva, mint nagy rivális. A korábbi Witcherekben is volt bőven tennivaló, de a játékidőben azért nem közelítették meg az előbb említett RPG-t. Tudunk valamit arról, hogy nagy vonalakban hány órányi szórakozást kapunk a pénzünkért? Hát jól tudom, 100 órányi durván, amit úgy... Ez a hivatalos vállalás. A fő szál plusz a melléküldetésekkel, igaz? Így van. Ez az, amit kb. Lehet garantálni így előre. Ez tényleg attól függ, hogy ki hogyan játszik. Igen, például a mellékküldetéseket is nagyon sokan esetleg átlépnek sokat, vagy kihagyják, mert nem néznek annyira szépen. Persze. Igen. Na, ebből a szempontból érdemes megemlíteni, egy korábbi demo kapcsán emlegettük, és ez még mindig része a játéknak, hogy nincs éles határvonal a főküldetés és a mellékküldetések között. Egy csomószor egybefonódik a sztori, hogy egy főküldetés cutscene-jébe például bevág egy mellékküldetés, amit nyilván még mindig a játékosra van teljesen bízva, hogy végigcsinálja vagy megnézi-e. Viszont abszolút bevonjuk a játékost. Tehát nem mellékesen történnek a mellékküldetések, hogy lesz egy NPC egy felkiáltó jellel a feje fölött, hanem a mellékküldetés is szerves része a játéknak, csak nem befolyásolja a nagy, vagy akár még befolyásolhatja is a nagy horderejű aspektusait a történetnek. A játékostól függően, hogy mennyire veszi figyelembe, igaz? Akkor ezeket a... Szóval nincs finom. A dialógusokban lejtve dolgokat. Nem mindig tudod, hogy az egy mellékküldetés. Szerintem így lehet a legjobban megfogalmazni, igen. Sokszor szerintem a játékosok úgy fogják érezni, hogy na akkor ezt kéne csinálni, és a végén kiderül, hogy ja, ez csak egy mellékküldetés volt, mert egyébként a főszál az erre megy. Ez nagyon sok munkát követel a sztoriíróktól, főleg, de azért szerintem még mindig ez az egyik legnagyobb előnye ennek a játéknak. Igen, szóval nem biztos, hogy olyan könnyű dolga lesz a játékosnak, hogy csak úgy átugorja a mellékküldetésre. És eszméletlenül zseniális íróink vannak, nem nagyon szeretek magunkra mutogatni, mint hogy mennyire jók vagyunk, de az íróink tényleg nagyon-nagyon jók, és igazából számomra ilyen abszolút emberfeletti teljesítmény, hogy egy ekkora sztorit ilyen szinten konzisztensen kézben tudnak tartani, mert igen, mert a könyv ihlettel, de végeredményben nem ugyanazt dolgozzák fel, tehát teljesen... Hát meg a terjedelme a könyvekhez képest valami elképesztő tényleg. Szóval nemrég hallottam, hogy mennyi felvett audiónk van, és nem akarok számokat mondani, mert erről nincs hivatalos közlés, de valami elképesztő. És ehhez ugye járul a sztori, az összes animáció, cutscene, stb. És ez mind történet, és rengeteg. És konzisztens. A cselekményeket is felvázolják, igaz, de minden benne le kell vezetni. Igen. Hát ha csak azt vesszük, hogy minden egyes dialógusnál tudni kell, hogy ez az adott dialógus milyen környezetben történik, hogy a játékos addig mit tudhat, és hogy ne áruljunk el neki semmi olyat, amit nem akarunk elárulni neki, vagy esetleg ne mondjunk el megint olyan dolgokat, amit már 100-szor hallott, és hogy ezt valaki úgy átlássa, hogy egy olyan játékban, ami tényleg ennyire szerteágazó és hosszú, ez tényleg egy hatalmas teljesítmény. Ahhoz kell egy elvetemült tárgy. És ugye minden egyes párbeszédben van mondjuk 1-től 10-ig olyan döntés, ami befolyásol 100 000 egyéb párbeszédet, hogy kinek mit mondasz, hogyan döntesz, hogy ki halljon meg, ki menjen jobbra, ki balra, ki menjen virágot szedni, és ez mind befolyásol egy csomó dolgot. Szóval ezt a gráfot kézben tartani, igen, a kalappal az íróink előtt. Érdeklődtem még az időjárás változása eszméletlen hangulatos volt az első-második részben. Itt is tervezték ezt a Future, mennyire tudom, igen.
Abszolút, gyönyörű igen. dinamikus időjárásunk van, és gyönyörű felhőink, meg esünk, meg villámás eszméletlen jól néz ki. Illetve, És hát ugye hatása van a játékra is. Itt van, esőben megállom. ami szintén így, már még inkább a látványhoz kapcsolódó dolog, ez inkább szerintem Balázs, ez majd neked jön ez a kérdés, neked szegeződik, hogy a korábban beharangozott univerzális szőrefeknek mi ez? Az Nvidia-tól, ugye? Igen. Tehát tőlük van támogatás ehhez. Az ismert farkasos demón kívül azóta nyomát se láttuk, legalábbis a kérdezőnk Dányi István, ő nem vélte felfedezni nagyon, és a legutóbb emlékszem, hogy képeken láthatunk szép farkast, vagy lovakat, állatokat, és ugye esetleg tényleg nem pont ugyanolyan volt, mint néhány korábbi képen. És akkor érdeklődne, hogy kivettétek a végleges verzióból a optimalizálás címszó alatt, ezt így idézőjelbe tette, leegyszerűsítettétek, vagy ott van, csak nem látjuk, illetve igen, hát például legutóbb volt fent egy új előzetes tőletek, ahol nem tudom, hogy ti mennyire nézitek, amiután YouTube-ra fel van töltve a hivatalos csatornátokon a videóitok, de hogy elég sokan írták, hogy hát ez nem ugyanaz a minőség, mint amit korábban láttok, bár nekem úgy tűnt, hogy eleve a videó minőséggel volt gond, tehát hogy a tömörítés szerintem nem sikerült jól annak a videónak. A YouTube nem egy minőség. Igen, eleve maga a YouTube, igen. Nem, hát ott, szóval, hogy válaszoljak először a kérdésre, ami eredetileg volt, hogy nem vettük ki, és szerintem jobban meg kéne nézni azokat a trélereket, és akkor úgy lehetne látni, hogy hol van benne. Én nem fogok újra mutogatni, hogy na itt használtuk, meg itt is használtuk, meg itt is használtuk, de ott van, tehát ez igazából csak annak a kérdése, hogy ki mennyi időt szán arra, hogy ezt felfedezze ott a trélerekben. Azt hiszem a pre-order trailerben, amikor a földre löknek valakit egy prémes bundrában, ott például nagyon látszik. Ott nagyon látszik, igen. De hogy csak egy másik példát mondjak, melyik trailer volt az, amelyiknek a végén a Griffin van? Na mindegy, abban van ugye, amikor a medve szalad felénk, és akkor ott is ugye lehet látni, tehát... Meg a lovak sörénye is. Igen, tehát nagyon sok ilyen apróság van, ahol lehet látni. Mondom, csak jól meg kell nézni azokat a trailereket. Nem vettük ki optimalizálás címén se. Annyit kell tudni, hogy ez nem fog működni a konzolokon, és ez nem miattunk van. Ez egy döntés, amit mi nem tudunk kontrollálni. Tehát mert nyilván konzolra úgy fejlesztetek, hogy fix hardverek vannak benne, és így van. megvan a limitáció. És ez egy middleware, tehát mi nekünk nincsen a felett hatalmunk, hogy most ez mind fog működni, meg mind nem fog működni. Nagyon sokszor megkapjuk azt a kérdést, hogy ja, és akkor most már ez nem is fog működni AMD grafikus kártyákon, mert hogy ugye mi ezt az Nvidia-tól licenszeljük. Nem, ez nem igaz. Tehát ezt most leszögezném, hogy ez nem igaz. Mert hallok ilyen pletykákat terjesztve. Ezzel kapcsolatban még fontos megemlíteni szerintem, hogy ez egy szuper látványos dolog, ez az Nvidia szőr, de azért végső soron ez is csak egy eszköz, ami a hangulatot segíti. Szóval a végén a játék, amikor játszod, akkor nem az lesz az élményed 90%, hogy na hát az a szőr milyen klassz játék, na hát még egy szőr, hanem lesz egy hangulat, és ennek részese ez is, meg 1000 más dolog, amit fel lehetne sorolni, ami mind technológia. Szerintem 1600 olyan dolog van, ami sokkal komolyabb kóder képességeket igényel, mint ez a szőr, és nem lesz ennyire látványos. Hát például az, hogy ekkora világ lehet. Igen. Hát az azért elég látványos. Na jó, de azért nagyon nagy, és úgy kívül esik a kamerádon. Igen, hát de azt is hozzá kell tenni, hogy igazából az, amit mi csinálunk a konzolokon, ami nem az Nvidia féle szőr szimuláció, vagy haj szimuláció néha, az is azért elég jó. Tehát most nem arról van szó, hogy csak berakunk valamit helyette, hogy azért a konzolokon is legyen valami, tehát itt azért nem erről van szó. Tehát, nyilván ugyanazt a minőséget nem fogjuk tudni garantálni, de azért a konzolverziót sem. De amikor majd szállítjuk a szélit, az lobogjon a hajunk a szélben. Így van. De volt egy másik kérdésed. Igen? Ennek kapcsán, vagy Igen. ezután? Ezután amit már kapcsolódna még egyébként, hát az optimalizálás igen lett volna ide a kérdés végeredményben, hogy akkor leegyszerűsítés bármi grafikailag
ugye próbáljátok ahhoz tartani magatot, amit láttunk végül is az előzetesekben, végeredményben. Persze. Sőt, szerintem egyre szebb lesz a Sőt, hát játék. végeredményben, amit láttunk az előzetesekben, az mind a fejlesztés folyamán került tőletek, tehát Hát még nem... Én úgy emlékszem azokat a trailereket, tehát a nagy részét az ilyen trailereknek még ilyen alfa verziókból vettük föl, tehát még azért rengeteg olyan dolog volt benne, ami nem volt véglegesre csiszolva. Most már azért, amiket mostanában adtunk ki, azok egyre jobban... Ja igen, és akkor a videótömörítés, és akkor itt kanyarodjunk vissza ahhoz, hogy igen, tehát az a trailer az olyan szempontból minket is egy ilyen sokként ért, hogy mennyire attól, hogy föltöltöttük a YouTube-ra, attól mennyire tönkrement az egész felvétel. Aztán ugye ezt sikerült korrigálni, tehát azért érdemes ezt a trailert azoknak újra megnézni, akik ebbe azóta mi is csalódtak. kitettük egy cikket róla, ami külön elérhető, egy tömörített, egy jó minőségű, erről letölthető a videófájl. Igen. Fantasztikus dolog a YouTube, abszolút nem ilyen jelleggű a kritika, hogy így nélkülözhető szutyok az egész, abszolút nem igaz. Mindenkihez eljutatja a videóinkat, és ez nagyszerű dolog, viszont a videó minősége az jobban is prezentálható. Nem, egyébként még csak nem is erről van szó, hanem arról, hogy korábban föltöltöttünk videókat, és azokkal nem volt semmi probléma. És most meg föltöltöttünk egyet, és valamilyen úton, módon ez ilyen végeredményt szült. Tehát én nem azt mondom, hogy a YouTube-bal van probléma, hanem ez egy ilyen egyszeri probléma volt, amire senki nem számított. Igen, de látható volt a minőség, igen, így van, a képminőség. Így van. A következő kérdés, az megint szerintem inkább hozzád szól, Balázs, Torma Andrástól, akkor jöhet gépigényes kérdés. Ezt most már tudomásomra adtátok, jött a gépigény. Igazából most már mindenhol elérhető. Kell hozzá egy gép. Azért felteszem a kérdését. A Witcher első részének hardware igénye megfelelt az elmondottaknak, írő. A második részénél azonban az optimalizálás nem volt olyan hatásos szerinte. A harmadik rész mennyiben lett optimalizálva a régebbi hardverekre, lesz annyira leputítva, idézőjelben leputítva szó, a minimális játékbeállítás, hogy egy kétmagos gépen 20 FPS fölött teljesítsen a játék. Hát én igazán, hogy ti kiadtátok a gépigényt, te tudod megmondani, hogy kétmagos géppel például érdemes próbálkozni. Nem nagyon. Nem magos minimális beállításoknál Nem nagyon próbálkoznék egy kétmagos géppel. Hát azt kell tudni erről, hogy ma már ott tartunk, hogy a konzolok, amik ugye olcsó hardware-nek számítanak, tehát a gyártók nem fizethetnek sok pénzt azért, hogy ezek a hardverek elkészüljenek, azok rendelkeznek 6 maggal. Tehát most ehhez képest, hogyha veszünk egy PC-t, és akkor abba gondolkodunk, hogy ezt most 2 magon el kéne futtatni, hát ott azért elég nagy problémáink vannak, úgyhogy nyilván mi mindent megpróbálunk megtenni azért, hogy optimalizáljunk, de az egy hatalmas különbség. Meg a játékosok ugye azt is várják el most már, hogy na hol van akkor az a Next Gen, amit mindenki így ígér, van, az összes játékfejlesztő azt mondja, hogy az övé az új generációs játék. Igazából már nem is Next Gen. Igen, ez a current gen. Igen. És hát nem tudom, 20 FPS-t elérjen, hát gondolom nem az a elvárás, hanem konzoloknál is a 30 frame per szekundum, igaz? Az egy korrekt elvárás, hogyha tehát arra törekszetek. Hát mindig meg lehet próbálni a játékot futtatni és mindent levenni minimumra. Én úgy gondolom, hogy tehát olyan akadálya nincs, hogy az architektúra, tehát az engine architektúra az ne működne 2 magon. Tehát olyan nincs, hogy most akkor ez nem fog teljesen működni. Az, hogy a 20 FPS-t elérje, ez még nyilván attól is függ, hogy azon a 2 magon hány megahertz van, tehát most ebből így nem mondanék semmit, de nem hiszem, hogy ez a cél, hogy 2 magon elfusson. De amúgy, ahogy így néztem a trendeket, tehát most már szinte minden új játék, ami ilyen nagyobb világgal rendelkezik, például most kijött a Dragon Age-nek az új része, az Inquisition, biztos is ismeritek, ha nem is játszottatok olyan nincs időtök, de ismeritek. Ugye az is 4 magos processzor, tudom, az ajánlott hozzá. Hát, de minden mostanában megjelenő játék. A minimum is talán, hogy legyen egy gyengébb 4 magos proci hozzá. Igen. Tehát nem tudom például mennyi memória, de hát akkor ez a képigény most már mindenki elérheti. Így van. Megnézhet, Szóval és azt akkor... hiszem 8 giga. Tehát szerintem az is például standard. Nekem így figyelem meg, hogy a mostani játékoknál 8 GB. Aki már játékra épít össze egy számítógépet, ott van az 8 GB RAM-ot, az simán. Valamilyen szinten követni kell a fejlődést. Igen, a trendet, hogyha
hogyha elvárja azt a grafikai fejlődést a játékot. 50 nyakkendő, 8 giga, ezek ide minimum. Meg hát azért azt is hozzá kell tenni, hogy most ez nem csak egy optimalizálási kérdés, hanem hogy egy bizonyos mennyiségű contentet a képernyőre ki kell tenni, tehát nem arról van szó, hogy mi nem akarjuk ezt, hogy elfusson. Nem a lustaságot vagyok, hanem... Nyilván igen, tehát itt azért a tartalom, igaz, igen. tehát, hogy... Hát egyszerűen annyi, igen. Hát ahogy mondtátok például, hogy ugye a háttérben a játéknak attól töltenie kell, attól, hogy nem látunk töltőképernyőt. Így van. Nagyon messzire ellátsz a játékban, és akkor a háttérben lehetnek ilyen dolgok, mint például Novigrad. Ami nagy és sok minden van. És hogyha mondjuk azt szeretnéd, hogy ugye modernebb játékokban gondolom itt is, a látótávot lehet állítani, hogy mennyire részletes legyen a távolban levő dolgok, mennyire rajzolódjanak ki. Gondolom, akkor egy erősebb videókártya nyilván magától értetődik, hogy kell, hogyha Novigradot szeretnénk látni, teljes pompájában messzebbről is. Hát megint hát egy kicsit spoileres a kérdés, vagy nem is kicsit, úgyhogy próbálom úgy feltenni, kicsit változtatva Orosz Tamás kérdése. Az lenne a kérdése, hogy a Witcher 3-ban fognak-e feltűnni sárkányok, és most itt nem mondom a neveket, amikre ő gondol, tehát ami a második részben is volt, csak esetleg a nézők közül nem mindenki játszott a második részt, tehát nem akarom mondani, hogy... A második részben ez fontos, hogy nem mondjuk a neveket. Igen. Tehát, hogy... És a harmadiknál ugyanígy. Hát a harmadiknál még csak annyit sem mondanék, hogy lesznek sárkányok, mert egyébként én nem tudom, tehát... Abszolút semmilyen szinten nem szeretnénk Jó, elszpoilerezni. ehhez nem, igen, nem fűznénk hozzá most. Akkor elnézést kérünk Orosz Tamás. Ezt majd a játékból kell megtudni. Elnézést kérünk, hogy játszanod kell a játékkal ahhoz, hogy ez meg legyen válaszolva. Sajnos több 100 óra. Ezt most megúszhattad volna 10 másodpercben, de nem. Horváth Balázs kérdezi. Én azt szeretném tudni, hogy Cirit a második játszható karakter egy valós személyről formázták-e, vagy csak a grafikusok képzelete szülte? Lásd, például én itt felírtam ugye Cyberpunk 10-ében, amiről amúgy nem beszélünk, most nem beszéltünk erről a játékról, de volt ott is egy modell, hölgy, akiről le lett modellezve. Igen, ott volt, de egyébként Ciri le van írva a könyvekben elég jól, tehát itt nem arról van szó, hogy mi most kimegyünk az utcára, fogunk egy szemreálló nőszemét, és akkor meg azt mondjuk, hogy na, akkor most te vagy Ciri. És... Ez jó lesz, rajzoljuk le. Tehát ez teljesen a 3D grafikusoknak a fantáziájára van bízva? Először a concept artist alkotja meg a karaktereinket, leírás alapján írókkal, designerekkel, vizsgálóderekkel. Látványrajzok is születnek először. Készül róla egy csomó koncepciórajzfestmény, és utána, amikor ezeket elfogadják, utána megy ki a 3D-seinkhez, és akkor ők is csinálnak egy változatot, és akkor megy egy kicsit a pingpong ide-oda, hogy ezt változtassa rajta, meg azt, és a végén megszületik. És nyilván, mint fontos karaktereknél, itt is biztos vagyok benne, hogy van egy csomó olyan inspiráció, ami mondjuk kényelmes a játékosok szemének, aki népszerű, stb. De nincs egy az egyben mása az elemek között, vagy a valós életben. Hát a művészek kreativitására van mégis bízva a végeredményben. Így van. Farkas Máté kérdezne, lassan a kérdések végére jutunk. A gameplay bemutatóban már láthattuk, hogy a Witcher 3-ban Geraltot egy hatalmas és realisztikus világ veszi majd körül. A kérdésem a következő. Az ebben a világban található NPC karakterek mennyire lesznek önállóak? És itt egy példát felhoz, hogy csak egy amolyan sinen haladva végzik majd a napi rutin elfoglaltságukat, vagy esetleg egy bizonyos NPC-t például egyik nap a piacon találjuk, ahogy alkudozik, míg a másik nap már az egyik fogadóban bukkanunk rá, hogy iszogat esetleg. Tehát minden nap ismétlődik az NPC-knek egy rutin, vagy esetleg van olyan NPC, akit máshol is fel lehet. Konkrétumot ezzel kapcsolatban nem tudok, azt tudom, hogy van egy elég komplex napi rutinja mindenkinek, és azt is tudom, hogy külön részleg foglalkozik azzal, hogy ez minél változatosabb legyen hosszú távon is.
ennél többet viszont nem tudok. Azt mondom, hogy nagyon-nagyon keményen dolgoznak ezen, hogy életszagú legyen minden sarka játéknak, ahol ember találkozol. Szeretném hozzátenni esetleg, hogy is a ruházatuk is, gondolom, akkor próbál az NPC-knek, tehát hogy változatosabb lenni. Abszolút. Vagy például az arcuk, mert van olyan játék régebbiek, ahol például az NPC-knek soknak hasonló volt az arca, vagy szinte A teljesen. Witcher 1-ben volt egy kicsit homogén a kínálat. Nagyon szuperek voltak a karakterek, én nagyon szerettem őket, de egy kicsit túlságosan hasonlítottak a változatok egymásra. Most ezen is külön dolgoznak. Azért azóta eltelt egy kis idő, és azóta van egy kicsivel több lehetőségünk van. Én is láttam egyébként így a háttéranimációban, amennyi hangot csináltam hozzájuk, hát nem tudom, mondhatok-e számot, de nagyon sok variáció van, hogy milyen foglalkozást űznek a háttérben. Igen. Rengeteg foglalkozás. Rengeteg, és hát ugye be van osztva csoportokra, hogy a nők ezt végezhetik, a férfiak azt végezhetik, és akkor így felosztik köztük. Kovástól a Békig. Hát mondok egy jó példát erre, képzeljétek el azt, hogy a középkorban azt a rengeteg mindent, amit láttok, azt mind kézzel kellett megépíteni, nincs 3D printer, nincs semmi, és akkor az és ezeket a szakmákat nagyjából mind meg fogjátok találni a játékban, mindenki szépen csinálja maga is. Vályogvetés, kártányégetés, mit tudom én, ez az amasz, horgászás, vadászat, ezek mind-mind vannak, és ezt mind látni fogjátok működés közben a játékban. Köszönöm. Nightwolf kérdése jönne. Ezt így mindannyiótoktól kérdezi. És az RPG Games ex-tagja, illetve GameStar-os is. Arra kíváncsi, hogy ki szereti ennyire a készítők közül a nagy ciciket. Melyik őt rögedjön be, hogy ez neki feltűnt, és azért őnek is tetszik a dolog. Ezt kijelenthetjük, hogy egyöntetően mindenki ízlésének megfelelő. Ez úgy van, A diplomácia. hogy Hát most ezt mondjuk nehéz lenne azt mondani, hogy ez mindenki ízlésének megfelel, mert hát a fene se tudja, őszintén szólva. De hát valaki mégiscsak meghozza ezt a döntést, és nem hiszem egyébként, hogy ez azon múlna, hogy most ő mit szeret, vagy hogy ki mit szeret, hanem egyszerűen hát ilyen a stílusa a játéknak. Tehát... persze, meg ugyanúgy, mint az a többi egyéb technológia, ez is csak egy eszköz a sztori és a hangulat megteremtésében, tehát ez nem egy pornójáték, hanem nőkkel is találkozunk a játék során, van akinek szépnek kell lennie, van és akinek ez az első kevésbé. Hát a résztől is banyák így meg nem volt. szépek. Hát a bajáknak a legnagyobb cicék. Így van. Azt látod. Igen, és például is ez az első résztől végülis száros része volt a erotika a játéknak, de nyilván nem úgy, igen, nem egy szex játékra Ez kell egy gondolni, felnőtteknek való játék igen, elsősorban. A felnőtteknek való játékokban pedig több fontos elemmel fogsz találkozni, ami igazából felnőtteknek való játékként adja el az egész történetet. ugyanúgy kapcsolatok Ennek része az intimitás, az erotika, Jó, hát mondjuk azért de sosem öncélúan. olyan szempontból meg megértem a kérdést, hogy azért nem tudok olyan fontosabb karaktert mondani, aki már női karaktert, akire ez ne lenne igaz. Tehát... Nézd, ez is meg van alapozva a könyvben, hogyha varázsló nőkről olvasol, hogy a varázsló nők mitől szépek és miért úgy néznek ki, ahogy... És borzasztó hiú mindegyik. Így van, és szeszélyes, stb. Ez mind meg van alapozva a könyvben is. Ja. Igen, És aki de... meg nem szép, az a boszorkány. Igen, tehát ez végeredményben az első résztől egyébként elmondható, hogy ez folyamatosan az írók is gondolom próbálják hozzátenni magukat, tehát ahogy írják a történetet, vagy ez a történetek is szerves része, folyamatosan ez a romantikus szál is végeredményben benne van. Abszolút, persze. Szóval ez nem úgy történik, hogy ez a játék egy fehér vászon, és hogyha valaki például nagy melleket szereti, akkor legyen tele, mit tudom én, ez a falu nagy mellő lányokkal, mert nekem azt tetszik. Hanem minden egyes elem, amivel a játékban találkozol, az a Witcher lore és a történet szolgálatában áll. Ha ide ez kell, akkor ez kell, ha ide más kell, akkor más kell, és így működik. Hát meg egyébként a visszajelzések alapján senki nem panaszkodott, hogy hát hogy ne legyen ennyi, meg mit tudom én, tehát... Igen. Más kérdés, még Bodom kérdezne szintén az RPG Games-től. Van-e olyan dolog, amit nem kérdezett még tőletek senki, és szeretnétek megosztani a rajongókkal a Witcher 3-ról? És ez egy ilyen Nagyon nyitott ez- végű kérdés. Igen. Hát erre készülni kellett volna. Akkor még én szeretnék kérdezni végezetül tőlem, hogy így, hogy most igaz, hogy most ismét ki is lehetettitek a játékot, tehát még nem jelenik meg, már úgy volt ugye, hogy már itt vagyunk a megjelenés előtt. Most ez
ismét csúszik, de végül is, ahogy erről aztán nyilatkozatot is tett elég hamar a stúdió, ez leginkább az optimalizáció, játékoptimalizáció plusz hogy ne legyenek programhibák, stb. Tehát a végső csiszolások miatt szükséges. Tehát hogy alapjában véve a történet, stb. Már Van egyszerűen nem volt kész a játék. De nem. Igen. Tehát nem éreztétek úgy, hogy ez... És azért, hogyha körülnézel, főleg mostanában, azért ennek van, hogy mondjam, egy visszhangja, hogyha olyan játékot adsz ki a kezeid közül, ami nincs kész. Hát meg egyébként ez nagyon is egészséges, hogy van egy ilyen visszhangja, tehát igen. Szart azért ne adjunk ki a kezünk közül, és mi nem is akartunk kiadni szart a kezünk igen, közül. mert ha nagyon megtehetnék fontos, ez a mindig is fejlesztők, nagyon fontos igen, volt, akkor hogy... egyre lejjebb menne ugye a minőség, aztán mindenki Így van. megtehetné. Persze, persze. Ez mindig nagyon fontos volt a cégnek is, meg igazából szerintem egyénenként az itt dolgozó embereknek is, hogy amit kiadunk a kezünk közül, az rendben legyen. És ne kelljen szabadkozni, ne kelljen bocsánatot kérni, hanem lehessünk büszkék rá. És ehhez adott esetben több időre van szükség. És hogyha a többi játékkiadóval kapcsolatban tényleg nem akarok neveket mondani, nem is lett volna ez a fiaskó, valószínűleg akkor is pontosan ugyanígy döntöttünk volna, hogy igen, vállaltunk egy időpontot, nem jött össze, vállaljuk ennek a következményeit, egy kicsivel továbbfejlesztjük, egy kicsivel többet kell várni, legyetek türelemmel, és nagyon pöpec lesz. És ugye hát ugye nektek az is itt volt, hogy ugye ez már egy harmadik részlet és egy lezáró része a Geralt történetének, ugye és ez a trilógia, hát nagyobbak az elvárások is, mint hogyha egy eddig be nem jelentett címről esetleg lenne szó. Nem, hát hogyha egy eddig be nem jelentett címről lenne szó, mármint, akkor hogy- ez még inkább ott lenne, hogy Pontosan. nyilván ha ezzel akarnál betörni a piacra, akkor az ugyanaz a Igen. gondolatmenet lenne, hogy nem adhatjuk ki úgy, hogy hibák Igen, vannak. igazából benne. most megúszhatnánk ezt, és eladhatná a hírnév és a várakozás, de nem De hát tehetünk ilyet. azzal a saját hírnevünket Pontosan. tennénk Igen, csak a tönkre. továbbiakban meg a ugye ez... lelkiismeretünket. Hosszú távon azért mégiscsak hosszú abból távon. fogunk megélni, hogy rendes játékot tettünk le az asztalra. Igen, mert ezután is nyilván És- egyszer vége van és ennek, és szeretnénk még szeretnétek még játékot csinálni, játékokat igen. készíteni, gondolom, a stúdiós. Így van. Igen. És ezzel a harmadik résszel ugye szeretnétek úgy Geralt történet is lezárni, hogy emlékezetes legyen tényleg mindenki számára, de ne a patchekből, meg a vitás. Igen. Igen, mert erre például, igen, hát én sem mondok akkor neveket, de volt több ilyen trilógia, ami aztán a lezárása vegyes vízhangot keltett más játékfejlesztőktől. Valószínűleg azért, mert az ember, mert a fejlesztő stúdiónak a nagy döntéshozói trilógiát szerettek volna készíteni, és nem azt a játékot. Itt pedig ezt a játékot szeretnénk elkészíteni, és mellékesen ez része lesz egy trilógiának, stb. De itt abszolút arra koncentrálunk, hogy ez egy egységes egészként működjön, szép legyen, jó legyen és kész legyen. Illetve hát a másik dolog meg szerintem azért is lehetett ez, mert a más trilógiák esetében is a harmadik rész még nagyobb szeretett volna lenni, mint az előző részei. Igen. És még több dolgot, játékelemet próbáltak belevenni ott is, a történet is még nagyobbra, és gondolom nálatok is ezért a fejlesztési idő csúszik tovább, mert... Persze azért bennünk is van egy ilyen, hogy ahogy halad az idő, sokkal több és fejlettebb eszköz áll a rendelkezésünkre, tehát szeretnénk többet nyújtani, mint a korábbi epizódok. Tehát egy ilyen hajtás bennünk is van. Hát azért a Force Unleashed volt ennek szerintem a csúcsa, amikor bevezették a Gigarankort, meg az ilyen. Tehát, hogy még rá kell tenni még egy lapáttal, mert még nem elég nagy, és akkor... Láttunk ilyen dolgokat, igen. Stalker is megígérte annak Nálatok idején. is a fejlesztés, ez benne van akkor a pakliba, hogy néha figyelni kell, hogy mi az, amit esetleg sok ötlet felkerül ilyenkor a fejlesztés, főleg az elején, amit lehet, hogy nem lehet megvalósítani, ugye, hogy ti szeretnék, és inkább kiveszitek az ötleteket. Ez minden egészséges játékfejlesztésnek része, hogy újra és újra felülvizsgálod magad, hogy na most, ahogy állunk, abba belefér még ez az ötlet, ez az ötlet. Ja. Ez nagyon-nagyon fontos, hogy egyfolytában észnél legyen az ember, és nem csak az egót konzisztenciája miatt kell nagyban végigvinni egy játékot, szóval nem csak erre kell figyelni, hogy megígértük, és mégis magamnak megígértem, és már pedig az játék sokkal nagyobb lesz, tehát ez is benne lesz. Nem, ezt tudjuk vállalni, ezt tudjuk tisztességben befejezni, ettől lesz jó segély, stb. Kész. Van, amikor el kell, ezt szoktuk úgy hívni, hogy kill your darlings, hogy minden egyes feature, amíg dolgozol rajta, addig az édes gyermeket délelgetett, babusgatott, viszont van, amikor azt kell mondani, hogy nem, ez nem fér bele, és kész. Hát további jó munkát kívánok nektek akkor, srácok, köszönöm szépen az interjút. Köszönjük szépen a szíves érdeklődést, meg köszönjük, hogy kijöttél ide. Én is kértem. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Köszönjük. Igyekszem majd jól beszélgetni.
Igen. Mi a különbség a lead engine programozó meg az engine lead között? Az ugyanaz, csak az emberek szeretik rövidíteni. Ja, értem. Erről is beszélhetünk egyébként, ez egy érdekes téma. Balázson a barikád másik oldalán, de próbál minél több mindent kivenni a játékból, hogy Én itt dobálom vissza hogy ezeket a csúnyább legyen. téglákat. Ő azt szeretné, hogy csúnya legyen. Aha, optimalizálni lehessen egyszerűbben, igaz? Á, de ez nem, ez csak ezt szeretik hívni, nem optimalizálni akar, ronda legyen a játék, ezt Ja, szeretné. ja. Minél kevesebb asset legyen, Gonosz. mert Az összes grafikai feature-t, amit beraktunk, azt se szeretnénk berakni. nem. Sőt a hangot sem. Így van. Nemrég kiderült egyébként. Hallgass, mindenki egy videójátékban eleve ott az ekkora monitor. Úgyis mindenki lekapcsolja. Hát az a neve, hogy videójáték, nem az, Így van. nem az a neve, hogy audiojáték. Látom és játszom. Az jó, megbecsülik a te munkád is ebben. Az jól esik Laci ki is mehet, nem? Eldugjuk a sarokba, aztán csendben sírdogálok. Kit érdekel? Hát ez az. Na jó, belekezdek, aztán lesz, ami lesz. Szerintem ennél jobb felkonf nincs. Nem, még össze is verekedhetnétek esetleg. Ki a fontosabb? De várj, most is akkor Én Balázs, sem. nem igazság, mert Balázsról meg Laciról beszéltünk, arról, hogy én mit csinálom. Én sem a játékot. Nem tudunk beszélni, hogy te mit csinálsz. Én csinálom a játékot, azt fogjátok látni. Én verekszem a Balázson a másik oldalra. Hegyek, völgyek, házak, minden. Mind egyedül én csinálom. Az nekem csak jó, hogy ti elintézitek egymást, aztán én megmaradok.